Hát nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket a mai napon. Neves alkalom a mai, több szempontból is. Most ünnepeljük az éttermünknek hát igazából az, hogy ide költöztünk. Igen. Köszönjük szépen. Ugye kinőttük a régit, és hát olyan gyorsan költöztünk át, hogy igazából nem volt alkalmunk ezt megünnepelni, olyan gyorsan történtek a dolgok, de hát, hogy úgy mégis legyen egy alkalom, mert ezek fontosak, meg fontos, hogy együtt legyünk, együtt ünnepeljünk, ezért szerveztük a mai eseményt, és különösen nagy öröm számunkra, hogy elfogadta meghívásunkat Rácz Géza, Szvámi Tirta. Fogadjátok őt szeretettel. Köszönöm. Szvámi Tirta, író, számos könyvét itt a könyvesstandon is láthattátok, vagy lehet, hogy már ismeritek is. Ha még nem, akkor mindenképpen ismerkedjetek meg vele. A Kagylókürt című metafizikai folyóiratnak a főszerkesztője, illetve a Ludastói iskolának a vezetője vagy alapítója, szintén egy személyben. És a mai alkalomra azt terveztük, hogy beszélgetünk, inkább csak ilyen kötetlen beszélgetést terveztem, és a végén lesz lehetőség arra, hogy ti is feltegyétek azokat a kérdéseiteket, ami esetleg felmerülnek így a beszélgetés közben, vagy bejön egy-egy gondolat, amit esetleg nem beszéltünk meg. És beszélgetés indítónak azt javasolnám, hogy nézzük meg a Szvámi naplója című rövid filmet. Nézzük meg együtt. A fényt letekernéd. Na? Oké. Hát ezt innen fog elindítani. Lehoztam a naplómat. És felötlött bennem az a kérdés, hogy vajon egy naplót azt hol érdemes elkezdeni. És én úgy gondolom, hogy mondjuk az elején, de hát minden ember az elején kezdeni a naplóját. Ez túlságosan szokványos. Akkor talán kezdjük a végén a naplót? Hát ez a második gondolat, ami az ember eszébe jut. A harmadik gondolat pedig az, hogy hát akkor talán a közepén. De én úgy gondolom, hogy se nem az elején, se nem a legvégén, de még csak a közepén sem, hanem az örök időben érdemes elkezdeni egy naplót. Akkor nem a múlttal, nem a jövővel, csak nem is a jelennel, hanem az örök pillanattal foglalkozol. Szerintem ez a legizgalmasabb kezdőpontja egy naplónak. Az idő. Hiszen előttünk az örökké valóság.
mégis megfoghatatlan. Ha nem kérdi senki, akkor tudom nagyon jól, hogy mi az idő. De ha el kéne magyarázni, akkor megállnak a szavak, és eláll a gondolat. Ezt már Szent Ágoston is így mondta, és eltelt közben majd 2000 esztendő, de nem lettünk okosabbak az idő természetét illetően. Minden esetre én úgy gondolom, hogy az idő az egy dimenzió. Mondhatnám azt, hogy az idő teret ad az életünknek, hogy így összefonódjon ez a két mértékegység, tér és az idő. De az idő az kétféleképpen létezik. Aki testi tudatban él, annak egy fenyegető elmúlásként. Aki a lelki mi volt, a örökké valóságában él, legalább ennek a reményében, ennek a tudatában él, annak pedig egy végtelen pályát nyit. Idő vagyok, világok pusztítója, mondja Krishna a Gítában, de én a kimeríthetetlen időként is létezem. Az igazi misztérium az, amikor egyetlen pillanatban megragadjuk az örökké valóságot. Amikor az itt, az a teljesség, és az itt és most, az a teljesség és az örökké valóság. Ez egy szent pillanat. Lehet, hogy sokat kell várni, amíg előkészül az ember, de maga a megértés az egy szemvillanás. Szinte egy ilyen hirtelen megvilágosodással, egy ráébredéssel lehet talán ezt megérteni. Nem feltétlenül ésszel. Észnek, rációnak megvan a maga szerepe. Az egész odáig érvényes, amíg eljutunk a határokig. És azon a határon túl egy más eszközzel lehet csak vizsgálni. Számomra egy nagyon kedves gondolat a mesterezésében. Magam elé képzelem, amikor egy igazi nagy gurú, egy nagy aszkéta, egy szent ember ott ül a kolostor kertjében, és zúgol esik. Mit csinál ilyenkor a növendék? Még próbálja védeni magát az esőtől, de a mester az kiteszi magát ennek a megpróbáltatást. Rezzenéstelen természetesen. Fúj a szél, zúgog az eső, vagy éppen perzseli a nap, neki teljesen mindegy. Ő kijelölte a világ közepét, ő ebben a fókuszpontban van, semmi nem zavarja. Már átázott a vállán az inge, hozzátapad a bőréhez, ahogy lélegzik néha, elszakad ez a letapadt ing, aztán újra visszasimul a testére, és a növendék az készül. Próbálja összeszedni az összes erejét, próbálja legyőzni önmagát. Ez egy jó pillanat. Ez egy jó pillanat? Önmagunk legyőzése. Jó végszó volt. Igen, maximálisan. Natarács visz... Jó. Folytassuk innen? Persze. Jó. Aki kíváncsi a végére, megnézheti a YouTube-on. Így van. Ez volt az előzetes. Natarács, kérlek, visszatekered a fényt.
Mondtam, ott kell. A pultnál. Legyen világos. Legyen világos. Köszönjük, innen folytatjuk, úgy döntöttünk. Jó, még egyet. Na? Az örömesen is itt van. Ez az. Nagyszerű. Szuper. Hát 3 elég komoly téma merül fel ebben a 10 percben, 10 perces filmben, amit ez a 3 tárgy próbál szimbolizálni. Melyiket választod a 3 közül? Hát én itt rengeteg tárgyat látok. Ugye? Ja, van egy idő, jó, ezt sikerült Van egy idő, beazonosítani. igen. Egy esernyő. És egy napló. Én rád bízom. Jó, akkor kezdjük az időnél. Ugye manapság mindenki azt mondja, hogy hát ez igaz is, hogy az időből van a legkevesebb mindenkinek, hogy az a legértékesebb. Vagy talán az egyik legértékesebb, mondhatjuk a saját életünkben, és nagyon fontos, hogy mire áldozzuk azt az időt. Hogy az az idő, ahogy mondani is szoktad, hogy telik, vagy csak múlik. Hogy mi a kettő között a különbség? Hogyan tudjuk úgy élni a napjainkat, hogy ne csak múljon, hanem teljen az az idő. Hát igen, azt hiszem, amikor telik amikor múlik az idő, azt ismerjük mindannyian. Amikor úgy kicsúszik a kezünk közül, és délután csak azt veszi észre az ember, hogy elszaladt a nap, és még az eltervezett feladatok közül sem sikerült a felét sem megcsinálni. Ez az, amikor múlik. Ez az, amikor fenyegetésként éljük meg az időt, és persze fiatalon nem gondol bele az ember abba, hogy ennek a játszmának egyszer vége lesz, aztán a végén meg már csak ezzel foglalkozunk. Szerintem ez a tudomást nem venni róla, és csak ezzel foglalkozni, ez mind a kettő helytelen, hanem el kéne jutni oda, hogy az időnk, ami ki van mérve erre az életre, az ne csak múljon, hanem teljen. És az, amikor telik az idő, akkor az egy kicsit a teljesedés felé visz bennünket közelebb. Akkor nem veszteséget jelent, hanem inkább egy nyereséget ad, az emel bennünket, ez a fajta időmegélés. Szinte ugyanarról a dimenzióról van szó, és mégis egészen más lesz a következmény. Ezt nevezhetjük egyfajta átminősülésnek is, és jól lehet a nyugati tudomány ugye töri a fejét az idővel kapcsolatban, és általában ezt ilyen egydimenziós, visszafordíthatatlan, meg még nem tudom milyen jelzőket aggatnak rá, de én a mestereimtől azt tanultam, hogy a jövő az a legjobb eszköze a múltunk megváltoztatásának. És ezen gondolkodjanak el. Hát nagyon sok embernek már a múltja is olyan bizonytalan, hogy abból nem lehet egy jövőt kikovácsolni, de hogyha a jövőnk, a spirituális jövőnk az erős és szilárd és határozott, akkor az képes megváltoztatni az embernek a múltját. Amiről azt gondolnánk, hogy azt már lehetetlen megváltoztatni, hiszen annak az eredőjeként vagyunk itt ebben a pillanatban. Így van? Az összes tényező, ami eddig megtörtént velünk, az szükséges volt ahhoz, hogy most éppen itt tarthassunk, ahol tartunk. De egy spirituális jövő fényében át lehet írni a múltat. Le lehet győzni a karmát. Azért ez megér egy komoly gondolkodást, sőt, talán egy olyan megvilágosodást, mint amiről itt szó volt, hogy egy pillanat alatt ráébredünk, hogy ez mélységesen igaz. És akkor talán elkezd az ember a spirituális jövőjén dolgozni. És akkor az idő az már nem egyre kevesebb lesz, hanem hát jó, azért múlik akkor is, ezt nem vitatom, de hogy az egy eszköz lesz arra, hogy kifejezzük önmagunkat, hogy az életünket megéljük, és hogy egy lelki minőségbe átemeljük az életünket. Igen, azt a filmben is mondtad, hogy nem mindegy, hogy valaki testi tudatban van, Igen. vagy lelki tudatban van.
Hogyan lehet ezt átkapcsolni? Hát ezt nem tudom. Hát próbálkozom, sokan azt mondják, hogy ez olyan, mint egy kapcsoló. Mondjuk kértük, hogy legyen világosság, és lett világosság. Hogy hogyan, meg tudjuk magyarázni? Végig tudunk menni azon az energiapályán, aminek a vége ez a világosság. Nem tudunk végigmenni, mert ez annyira bonyolult, hogy olyan Pakson, hogy kezdtek ottan az atomok ütközni, vagy a neutronok. Egész odáig el kéne menni. Nem tudunk végigmenni, nem tudunk minden részlettel foglalkozni, de egyszer végbe megy. A csodát, azt ne próbáljuk meg élve fölboncolni. Az épp a varázsa fog elveszni. A csodára, arra rá kell csodálkozni. Az attól válik valóságossá számunkra, hogy mi azt be tudjuk fogadni. És ezzel azt mondod, hogy nem rajtunk múlik, hogy ez bekövetkezik-e? Ez egy óriási kérdés, mert ez kicsit azt is jelenti, hogy vajon van-e szabad akarat, vagy van-e választása az embernek, de épp nemrégiben tanultam egy kedves barátomtól, hogy a tanítvány az válogat, a mester meg választ. És a kettő között azért azt hiszem érezzük, hogy óriási a különbség. Mert amíg válogatunk, addig még múlik az időnk. Akkor választunk, és most ugye ennek a szimbolikus értelmét is próbáljuk meg átérezni, amikor választ az ember egy utat, elkötelezi magát az abszolút igazsága, akkor megszűnik az időnek ezen fenyegetése. Hát ezért én személy szerint nem nagyon hiszek a szabad akaratban, szabad választásban, de ezzel nem kell egyetérteni. Próbálkozzon mindenki. De azért annyit mondtak, hogy egy kicsit valószínűleg múlik rajtunk, és hogy ez a kapcsoló, ez működik-e, avagy sem. Más fogja fölkattintani a villanyt, másnak köszönhető a világosság, de azért azt hiszem, az ember közreműködése is fontos. Van egy nagyszerű indiai hasonlat, ami azt mondja, hogy a kordé az két keréken gördül. Az egyik az emberi akarat, a másik az isteni áldás. Ha ez a kettő együtt áll, akkor halad a kordé. Akkor telik az időnk, és talán ebben a világosságban, ebben a megvilágosodásban telik az időnk. Rendben. És így, hogy mondtad, hogy a mindennapokban. Ugye ez inkább a belső fénynek az átkapcsolása volt. Igen. De ugye ugyanolyan fontos a külső fény is, hogy legyen. Vagy legalábbis meglássuk a külső fényt is magunk körül. Hogy van-e esetleg arra valamilyen praktikád, hogy ez hogyan lehet, hogy kelljünk fel minden nap úgy, hogy a fényt lássuk meg. Egyszer panaszkodtam egyik kedves ismerősömnek, aki ilyen nagyon szokványos életet él, ilyen menedzser életet él. Mondom neki, hogy hát már előfordult velem, hogy úgy nagyon nehezen keltem föl, és semmihez nem volt kedvem aznap, hogy bármit is csinálj, és azt mondja, ez csak egyszer fordult elő veled. És akkor rájöttem, hogy nagyon viszonylagos az életünk, ami az egyik embernek egy napi kenyér, feladat, küzdelem, az a másiknak lehet, hogy ilyen kivételes esemény. Praktika, én a fekete könyvet javaslom forgatni. Mert azért nagyon sok minden az életünkben tréning kérdése, beállítódás kérdése. És most nem akarok olyan közhelyes példát hozni, hogy mondjuk félig üres a pohár, vagy félig tele a pohár. Milyen a beállítottságom? Ha negatív, akkor még a lehetőséget is inkább nehézségként élem meg. Hogyha pozitív, akkor a nehézséget is inkább lehetőségként élem meg. De ezek tényleg nagyon közhelyszerűek. Mégis a tréning, a tudatos figyelem, önmagunknak a felülbírálása, vagy a beinduló automatizmusoknak a fölismerése, és bizonyos fokú kontrollja,
egy nagyon tudatos életvitel, az nagyon sokat segít abban, hogy ezeket az ösztönszerű automatizmusokat, ezeket először is tudatosítsuk, és másodszor megpróbáljuk módosítani, felülírni. És amikor az embernek már az első reakciója jó lesz, az jó. Onnan már csak néhány lépés van hátra. De hát van egy olyan dolog az életünk, mindannyiunk életében, ami nagyon könnyen lehetővé teszi ezt a fajta átkapcsolást, vagy ennek a lelki életszemléletnek az elsajátítása, és ez a szeretet útja. Azt mondják, és ezt még az anyagi tudomány mondja, hogy amihez az ember nem tud érzelmi kötést, érzelmi töltést rendelni, az nem is létezik a számára. Ezt nem tudom, hogy el tudják-e fogadni, de gondolkodjanak el rajta. Ami nagyon kedves a számunkra, vagy nagyon gyűlöletes a számunkra, az nagyon valóságosnak tűnik. Így van. Az ember szeretni, meg gyűlölni, ez borzasztó jól tud. Semlegesnek maradni, az szinte lehetetlen. Tehát ez az érzelmi kötés, ami működteti körülöttünk a világot, működteti a saját reakcióinkat. Ezért érdemes ezt egy kicsit felügyelni, hogy ne pusztán ezek az impulzusok rángassanak bennünket, hanem a tudatunkat, az akaratunkat, a szeretetkészségünket tudjuk irányítani. Ezzel nagyon nagy erőt tudunk felszabadítani, és azt hiszem, könnyebb lesz egy minőségibb szintre emelni az életünket. Ehhez pedig tréning kell, és az, hogyha naponta beiktatunk legalább egy 10 percnyi időt arra, hogy reggel egy kicsit jó tudom, reggel a rohanás van, de hogy egy kicsit a lelkünket is rendbe szedjük. Az szerintem nagyon sokat jelent. Ha bemennek egy boltba, egyes boltok úgy hirdetik magukat, hogy nálunk 50 méteren keresztül lehet válogatni a testápolók között. Mintha ez egy olyan nagy érték lenne. De lélekápolót árulnak abban a boltban? Nem. Azt nekünk kell megcsinálni. Hogy a lelkünket is tápláljuk, mert akkor erősebb lesz az ember, akkor könnyebb az 1000 feladatban helytállni. Mert ez a maradandó rész. Az összes többi az meg a mulandó rész. És sajnos van egy ilyen figyelem elterelődés, hogy a mulandóval nagyon sokat foglalkozunk, a maradandóval meg nagyon keveset. Ezt a megborult egyensúlyt, ezt érdemes volna helyreállítani. Én említetted ugye a Fekete Könyvet, ami tavaly jelent meg. Ugye az az alcíme, hogy meditációk minden napra, az év 365 napjára, és ugye, ha még nem ismernétek, akkor ha felütitek, akkor minden napra van 2 oldalnyi elmélkedni való. Ezt érdemes inkább reggel elolvasni, és egy egész napi útra való, vagy kis lelki feltöltődést tud jelenteni. És az a jó ebben a könyvben, hogy nem csak 1 évig lehet használni, hanem egy ilyen örök naptárként újra lehet kezdeni. Hát igen, mert hál' Istennek 1 év múlva elfelejtettük, hogy korábban mit olvastunk, de nem csak erről van szó, mert ha mint egy lelki gyakorlatot, mint egy ilyen spirituális kézikönyvet, ezt tényleg megpróbáljuk végigkövetni, akkor 1 év múlva egy kicsit másmilyen emberek leszünk. És ugyanarra a témára más szemmel tudok ránézni. És talán ezen is le tudom mérni azt, hogy történt-e valami 1 év alatt, vagy sem. És milyen praktikus, ugye úgy kezdődött a kisfilm, hogy hol érdemes elkezdeni. Az elején, vagy a végén, vagy talán a közepén. Ezt a könyvet például hol érdemes elkezdeni? Szerintem mindenki a saját születésnapjánál kezdeni el, hogy felütöm, hogy na most nekem mit üzen a könyv, és ez nem rossz, de hát tudják, végülis az életet azt 2 módon lehet élni, vagy szisztematikusan, vagy spontán. A harmadik mód, a 2-t ötvözve, ez jó, igen, ez is igaz. De ahhoz, hogy az igazi, tiszta lelki spontanitásig eljussunk, amikor ugye már az első gondolatunk jó,
oda érdemes nagyon szisztematikus módszert használni, hogy odáig azt fel tudjuk építeni magunkban. És kezdhetjük a mai naptól, és akkor úgy megyünk végig egy esztendőn, vagy megvárhatjuk március 21-ét, mert ugye a könyv az ezzel a nappal indul. Január 1-ének egyébként semmi köze nincs az évkezdethez, vagy az igazi idő beteljesüléséhez. A márciusnak, a tavaszpont idejének annál inkább, hogy hát érdemes akár abban a pontban elkezdeni, de hála Istennek itt egy évkör az, amit szeretnénk bejárni, és ugye a körnek nincs eleje, de ha eleje nincs, akkor vége sincs. Tehát ez egy folytonos mozgás, egy folytonos meghívás erre a napi lelki gyakorlatra, és szerintem ez szolgálja azt a bizonyos lelki egészséget, aminek a megőrzéséről, megszerzéséről az előbb beszéltünk. És ha egy szváminak van naplója, akkor érdemes, hogy nekünk is legyen naplónk? Erről mit gondolsz? Ez is egy jó eszköz lehet a tudatosság fejlesztésére? Mindenképpen, mert ha belegondolok, hogy hogyan indult ez a fekete könyv, az jó néhány évtizeddel ezelőtt fogalmazódott meg bennem az a gondolat egy ilyen újévi fogadalom kapcsán, ismerik ezt az élethelyzetet, újévi fogadalom, hogy na most minden nap kéne egy ilyen naplóbejegyzést tenni. És 5 napon keresztül ebben nagyon szilárd voltam. Aztán elpárolgott ez a következetesség. 30 év múltán született meg belőle ez a könyv. Tehát valami azért mégis ott maradt, a szándék ott maradt, és később egy másik formát öltött, de ettől függetlenül úgy gondolom, hogy a spirituális napló ezt egy gyógyító eszköznek is használják. Tehát az egy nagyon hasznos dolog lehet. Akár egy bölcs gondolat, amit aznap olvastam, vagy éppen egy konfliktus helyzet, vagy egy ráébredés, vagy egy olyan élmény, amit érdemes rögzíteni. Ezek nagyon hasznosak lehetnek később, mert az ember az lassan tanul, ám de gyorsan felejt, és még a számunkra fontos dolgokat is sokszor elfelejtjük. De hogyha az így rögzítve van, akkor ahhoz vissza lehet térni, és talán föl tudjuk idézni azt a pillanatot, ami fölkeltette bennünk ezeket az érzéseket. És ez ismét egy lelki gyakorlat, ez az idei esztendő egyébként az emlékezés éve. Mindamellett, hogy nagyon sok megújulást is hoz, és az előbb talán, ahogy említettem, hogy a jövőnk, meg a múltunk, az hogyan viszonyul egymáshoz, lelki szempontból nem csak a múltunkra tudunk emlékezni, hanem a jövendőnkre is tudunk emlékezni. Ezt föl tudjuk építeni. De hát ennek a két távlatnak ugye a meccéspontja az mindig itt és most van. Ezt így használod? A szent pillanatban marad. Igen, tehát hogy az időben mindig ebben a meccéspontban élünk, és ezt az egy pillanatot kell a lehető legjobban, legtökéletesebben megélnünk, és akkor az talán leképezi ezt az öröklét dimenziót. Akkor ugorjunk egyet, mondjuk az időről, most már érintettük az időt, a naplót, nézzük az mestert az esőben. Ugye, hogyha valaki elindul a lelki fejlődés útján, hát nyilván nem saját magától teszi ezt, hanem tudást szerez innen-onnan, amonnan, könyvet olvas, találkozik egy mesterrel, beszélget a barátjával ilyen témákról, de hogy azért abban talán egyetérthetünk, hogy nagyon fontos megválasztani azt a forrást, amit mi hitelesnek tartunk, vagy amit mi elfogadunk hitelesnek. Hogy erre vonatkozóan esetleg tudsz egy ilyen iránytűt adni, hogy mi alapján szűrjük. Hát ez az egyik legnehezebb feladat. Az egyik legnehezebb feladat. De nagyon fontos. Valószínűleg emiatt nagyon fontos. Az a hagyomány, amelyhez én magam is tartozom, azt mondja, hogy 4 ember keresi Istent. Az egyik az, aki
szenved. A másik az, aki anyagi javakra vágyik, a harmadik az, aki kíváncsi, és a negyedik az, aki az abszolút igazságot kutatja. Hát ebből elég kevés van. Szenvedőből annál több van. Valahogy mi azt gondoljuk itt nyugaton, hogy az élet az buli, és a társadalom 60-70%-a depressziós. Keleten azt mondják, minden nagy tradíció azt mondja, hogy az élet az szenvedés. És mindenki mosolyog. Tehát emberek, itt valami nem stimmel. Ez az egyenlet, ez így nem stimmel. Hogy mi mást élünk meg, mint amit hirdetünk, és amit ők egy alapvető igazságként kimondanak, azt ők derűvel tudják megélni. Na ezt érdemes elsajátítani. Ha olyan mester találunk, aki ebben segít, hogy ezt a transformációt véghez tudjuk vinni. Mind a külvilágon, hogy a nehézségeket, hát jó, ha nem is örömmel, de legalább türelemmel viseljük, és a saját reakciókészségünket pedig fejlesszük, akkor szerencsénk van. Mégis éppen azért szegődünk el egy mester mellé, vagy azért szegődünk el az igazság kutatójaként, mert az még nincs a birtokunkban. Így van? Tehát egy ismeretlen területre lépne be az ember, hogyan tudnánk azt ésszel fölbecsülni, vagy megmérni, vagy megvizsgálni. Ez rettentően nehéz. De mégis mindannyiunknak van egy belső iránytűje. És hogyha én a végső igazsággal kötelezem el magam, ha hajlandó vagyok azt kimondani, hogy én szeretnék az élet talányának a végére érni. Ugye ez egy nagyon-nagyon magas elköteleződés. Itt nem csapathoz való tartozásról, itt nem utak választásáról, még nem is folyamatokról, vagy vallásokról van szó, hanem ha el tudom kötelezni magam az abszolút igazsággal, hogy én oda szeretnék eljutni, akkor ez azt mondhatjuk, hogy az ember számára a legmagasabb elhivatásnak a kifejezése. És ezzel párhuzamosan ott van mindannyiunkban egy belső iránytű. Ezt sokszor szimatnak is nevezik. Az ember érzi azt, hogy mi az, ami stimmel, és mi az, ami nem stimmel. Ha ezt az őszinteséget és ezt a készséget elevenen hagyjuk, akkor ez talán tud segíteni. Annak a magas elhivatásnak a fényében, ami mellett igyekszünk elkötelezni magunkat. Nyilván nem a hibakeresése fontos, hiszen a realista a teliholdon a foltokat fogja látni. Így van? A költő meg a világosságot. Hát el kell dönteni, hogy realisták akarunk-e lenni, vagy inkább poéták, akik még a megelégszenek a világossággal, és nem a foltokra kíváncsiak. És több helyről még azt is hallani, hogy hogy nem kell neked mester. Jaj, ez nagyon jó. Ugye? Ezt imád. Jaj, ez nagyon jó, mert én magam is hallottam ilyen beszélgetéseket, meg ilyen előadásokat, ahol valaki kiül, és mint egy tanító azt tanítja az embereknek, hogy ne figyeljetek a mesterekre. Tehát én azon csodálkozom, hogy ilyenkor a közönség nem mondja azt, hogy és akkor ön most mit csinál ott a pulpituson? Arra tanít bennünket, hogy ne kövessünk tanítókat. Ugye? Hát ez egy abszolút önellentmondás. Meg kell tanulnunk hitelesnek lennünk saját magunkkal szemben is. Persze tudjuk, hogy azért a mesternek, mint olyannak, mint egy intézménynek, azért megvannak a maga kritériumai. Hogy tartozzék egy szellemi hagyományhoz, hogy ő maga az, akit mi mesterként keresünk, hogy az legyen a saját tanítójának a növendéke, hitelesen képviselje azt az utat, amit követ, és itt tovább, és itt tovább. Tehát van egy csomó taxatív feltétel, hogyha szabad így fogalmaznom. De mit ér, ha valaki hivatalosan rá van ütve a pecsét, hogy ő a nagy tanító,
de nem mozdul meg a szívem. Nem tudok egyet érteni a dologgal. Tehát egy nagyon személyes bevonódásra is szükség van, és hát én csak azt tudnám tanácsolni, hogy aki azt tanítja, hogy egy tradíció képviseletében, hogy nincs szükség tradícióra, és arra próbál engem tanítani, hogy ne kövessek tanítókat, azt egy tisztes távolból tiszteljük. Mert ez önellentmondás volna. Sokszor talán azért hozzák ezt fel, mert hogy csalódhat az ember, vagy sok hiteltelen képviseletet látunk, de egyszer egy nagyon bölcs emberrel találkoztam, és én teljes mértékben el tudtam fogadni őt tanítóként, mert megkérdezte, hogy figyelj, te láttál már hamis $75? És akkor mondom, hogy nem, hát olyannal még nem találkoztam. Azt mondja, azért, mert eredeti sincs. És hogyha találkozol egy hamis emberrel, akkor figyelj, mert az azt jelenti, hogy van eredeti is. Hogyha találkozol egy hamis tanítóval, akkor figyelj nagyon jól, mert ez azt jelenti, hogy van igazi is. És ez az álláspont, ez nekem sokkal-sokkal kedvesebb, hogy még ha nehézségeket tapasztalunk is, ez legyen ráutaló jel, hogy létezik a tökéletesség. Ez ne kompromitálja az eszményeknek a teljességét. Ez egy nagyon, nagyon fontos dolog. Itt említetted most a mesternek az ismérveit, és a tanítványnak milyen ismérvei van? Tanítványnak, erre egyébként kevésbé kíváncsiak az emberek, a mestereket az kiszokták vesézni. Ez, meg az, meg amaz, hányféle követelmény van, de hála Istennek azért a mestereket is védi a tradíció. Így a növendékkel szemben is támasztanak követelményeket, és ez hasonlóképpen hosszú lista. Melyiket mondjam? Az egyszerűbbet, vagy a komolyabb követelményeket? Kezdjük az egyszerűbbet. Inkább a komolyabbakat mondom. Az igazi növendék az legyen fiatal, erős, egészséges, gazdag, okos, felkészült, lelkileg önfegyelmezett, éhes a megvilágosodásra, és amikor ezt a listát olvastam, akkor mondom, hogy egy ilyen embernek minek mester? Hát ez már a mesteri kvalitásokat képviseli. Tehát ha ezt a listát nézzük, nekem nem sok esélyem lett volna. De hála Istennek van más követelményrendszer is, és hogyha így a kegyelmi úton járunk, akkor a bicebócáknak is van esélye. Ez egy jó hír. De talán az a legfontosabb, hogy 2 dolog legyen meg az igazi növendékben. Az egyik az akarat, és a másik a hit. Tehát a hit abban, hogy létezik a tökéletesség, hogy arra nekem is lehetőségem van, és az őszinte próbálkozás az sohasem val kudarcot, és legyen meg az akarat arra, hogy ehhez minden szükségeset megtegyünk. Ha ez a 2 megvan, akkor hiteles növendéknek tekinthető, legalább hiteles jelöltnek tekinthető az illető. Az utolsó részén a Mester az esőbennél ugye nem vártuk meg a film végét, nem mutatta meg magát, de hogy ugye az a mondani valója, hogy egy jó növendék, az követi a mesterét. Tehát ő is kiáll az esőben, ő is kiteszi magát azoknak a megpróbáltatásoknak, és hogyha ugye a mesternek sikerül, meg tudja tenni, akkor utána a tanítvány is képes lesz rá. Hogy igazából ugye ezért szegődik el egy tanítvány egy mesterhez, hogy ő is képes legyen majd arra, amire a mestere készül éppen. És a mester követése, hogy egy mestert minden áron tűzön vízen, vagy nem árt, hogyha azért ott marad az a kis egészséges kételkedés, amit említettél, hogy jó, hogyha megmarad, hogy még ez az egészséges gondolkodás, vagy mérlegelés, hogy az tényleg helyese. Vagy néha nagyon furfangos a mester, és teszteli a tanítványt.
Ó, igen. Hát ez egy nagyon komplex probléma, és erre nagyon sok tanács áll rendelkezésre. Az egyik tanács az az, hogy előbb vizsgálódj, aztán szeress. Tehát, hogy ezt ne fordítva csináljuk. Hogy először beleszeretünk egy útba, egy mesterbe, egy emberbe, és akkor utána elkezdünk vizsgálódni. Azért ez mégse olyan. Nem, előbb tessék vizsgálódni, és utána szeretni. Tehát utána a gyakorlás jön. A vizsgálódáshoz mindenkinek joga van, sőt, ezt jobb helyeken el is várják a növendéktől, hogy nézze meg, hogy hol teszi le az életét, mivel akar igazából foglalkozni, hol van abban az ő helye. A kételyt is említetted, a bölcs ember is tart a markában egy-két kételyt, míg az ostobát a kétely tartja a markában. Ha a kétely, mint a tudakozódásnak az ösztönző ereje, az előre visz bennünket, akkor jó. De a kétely, amikor az a hitetlenségünket, a gyöngeségünket, a bizalmatlanságunkat jelenti, vagy egy rossz beidegződést jelent, az nagyon romboló. Nagyon romboló. De végérvényesen talán annyit mondhatunk, hogy elvakultan nem lehet megvilágosodni, tehát valószínűleg egy ilyen tisztánlátásnak, egy szeretet alapú tisztánlátásnak be kell következnie egy ilyen lelki kapcsolatban. Hozzátéve, hogy a magasabb lelki kapcsolatok azok az ész határán túl vannak. Tehát ez nem feltétlenül racionális. De azért ez nem jelenti azt, hogy hiteltelen. Igen, ezt a filmben is említetted, hogy racionalitással csak egy bizonyos pontig lehet elmenni, utána már más eszközre van szükségünk. Akkor ez az eszköz a szívünk lehet? Alapvetően a hit, és a hit az nem csupán egyfajta hiedelem, mert ezt nagyon sokan félreértik, ugye a hitnek egy ilyen közkeletű definíció, hát nem tudom, ezért hiszem. Na hát ez nem vezet sehol. Egészen másfajta mélységben kell talán meglelnünk, megélnünk a saját hitünket, hogyha csak egy definíciót mondhatok, a hit az a spirituális látás egy módja. Tehát az a vizsgálódásnak az eszköze. Amikor túljutottam a ráció határain, akkor ezt az eszközt használhatom arra, hogy az ottani, a magasabb valóságot meg tudjam közelíteni. De hogyha talán a végső definícióját is említhetem a hitnek, az nem más, mint a szeretet útján elsajátított bizonyosság. És ezelőtt fejet kell hajtanunk. És akkor nagyjából vissza is érkeztünk, csak nem az első kérdéshez is, hogy ugye hogy választunk magunknak mestert, hogy ugye ha elkezdjük követni, megfigyeljük, hogy milyen hatása volt ránk, vagy milyen hatása van ránk, hogy milyen ember lettem tőle, hogy vajon olyan irányba fejlődtem-e, mint amilyen irányba szerettem volna. Ez egy jó vizsgálódás, ezt mindenképpen le kell folytatnunk, így van. Igen, ezt az összehasonlítást, hogy honnan, hova jutottam el azáltal, hogy követtem ezt az utat, vagy akár egy mestert. Felmerült-e bennetek így a beszélgetés alatt kérdés? Lehet bátran, igen? Ki mondja meg, hogy miért tökéletes? Isten. És honnan tudom, hogy miért tökéletes? Hogy jó úton haladok felé. Kell kísérletet folytatni. Hát ezt sokan mondják, hogy az élet az tanulásra való.
mások azt mondják, hogy nem képtelenség tanulni, ami van, azzal kell dolgozni. De mégis azt mondják, hogy többféle forrásból szerezhet információt az ember. Az első az a tapasztalás. Ezt mindannyian ismerjük. Érzékszerveken keresztül látjuk, tapasztaljuk a világot. A második az intellektus. Amikor ezeket a tapasztalásokat megpróbáljuk ésszel feldolgozni. Logika, gondolkodás, elemzés. A harmadik az intuíció. Ez már kicsit megfoghatatlanabb, amikor érezzük, hogy most erre kéne fordulni. Ez biztos előfordult már magukkal, hogy jön valami sejtés, előre megérez valamit. Nem biztos, hogy ezt napi rutinként tudjuk alkalmazni, de olykor ez nagyon erősen beköszön az életünkbe. És a negyedik támpont az a kinyilatkoztatás, vagy az isteni forrás. És ez egyfajta sorrendiséget is jelent, hiszen az érzékszerveink azok nagyon korlátozottak, egy keselyű például sokkal jobban lát, mint az ember. Így van? Tehát most a szemünknek mégis mennyire hiszünk. Az ész az egy fontos eszköz, de megvannak a maga korlátai. Az intuíció, ameddig nem tiszta az ember tudata, szíve, addig az intuíció nagyon bizonytalan eszköz, és ezért amely az emberi hibáktól mentes volna, az a negyedik forrás, ugye az isteni forrásból származó tudás, és ezt meg kell közelítenünk a megfelelő módon. Ahhoz, hogy tanulni tudjunk, vagy ezt a szellemi kísérletet le tudjuk folytatni, ehhez bátornak kell lennünk, őszintének kell lennünk, és komolynak kell lennünk. Ezt a 3 kritériumot említik a mi szentírásaink, mint támpontot. Őszinteség, komolyság és bátorság. És talán ez őszinteség az, amit próbáltam említeni, hogy a végső igazsággal kötelezzük el magunkat. Ez én közöttem és a Jóisten között egy nagyon őszinte kapocs. Ami ezután jön, abban komolynak kell lennünk, hiszen ha igent mondok, ugye annak azért következményei vannak, azt komolyan kell vennünk. És amikor elérkezünk a buktatókhoz, ott pedig a bátorságra van szükségünk. Nem könnyű ez az út, de hát azért látjuk, hogy mások hogyan haladtak, hogy a tradíció mit képvisel, hogy a mesterem hogyan éli meg a saját hitét, mások hogyan gyakorolnak. Egy csomó támpontunk van, és ezekre mindig jó figyelemmel lennünk, és amivel az ember lelke, szíve, lelke is egyet tud érteni, ott pedig bizalommal kell gyakorolni. Egész addig érdemes kérdezni, ameddig el nem apadnak a kérdéseink. Parancsolj! Ön maradéktalanul boldog ember? Ez egy provokatív kérdés. Ezt én szoktam föltenni néha másoknak, hogy boldog vagy? És akik már ismerik ezt a játékot, mert azért ez egy játék is, azok nem azt mondják, hogy boldog vagyok, hanem azt, hogy elégedett. Érzi a kettő között a különbséget? Mert a boldogságot nagyon sokszor érzésként éljük meg. De hát az érzéseink azok jönnek és mennek, azok nagyon változékonyak. Ha a boldogságot tudatállapotként éljük meg, az egy sokkal maradandóbb, sokkal stabilabb eszköz, az egy világ szemlélet. De egyébként a maradéktalan? Igen, azt hiszem, hogy igen. A nyitott kérdésekkel együtt. De ha a végtelennel kötelezem el magam, akkor lehetek
maradéktalanul elégedett. Érezhetem azt, hogy már mindent sikerült elérnem? Nem. Hála Istennek, mert egy eleven folyamattal kell elköteleznünk magunkat. Az emberi életnek van ez a szépséges, ez olyan, mint egy expedíció, hogy úgy föl tudjuk fedezni a saját lelkünk távlatait, az istenes kapcsolatunknak a távlatait, és ebben mindig lehet még egy lépést tenni. Ugye? Tehát ez az elégedettség az nem egy ilyen rutin, vagy nem egy unalom, hanem az mindig eleven, az mindig friss, az örök ifjú érzés. Úgyhogy igen, én azt hiszem, hogy elégedett embernek, nem feltétlenül boldog, de elégedett embernek tarthatom magam, mert ráadásul nekem a misszióm meg a passzióm az egybeesik, és ez egy nagyon szerencsés helyzet. Jó a boldogság, mint egy ilyen közös emberi életcél? Azért ezt úgy Arisztotelész óta, ő ugye megállapította, hogy mindenki ezt keresi, és jó lehet, nem mindenki filozófus, de azért ezt mindannyian keressük, a saját boldogságunkat. Nekem ez nagyon másodlagos. Mert az emberek a boldogságot keresik, holott a boldogság az valaminek a következménye. Hát keressük inkább azt, aminek a boldogság a következménye. Ha az a birtokomban lesz, akkor a boldogság is a birtokomban lesz. De ez lehet, hogy egy kicsit ez távolabb vezet. De érdemes legalább egy kicsit túllesni azon, hogy vajon mi van a boldogságon túl. Jó? Igen? Azt szeretném kérdezni, hogy elhangzott a komolyság szó, és ugye ez nem azt jelenti, hogy akár nevetés nélkül szárazon. Tehát, hogy lehet az ember úgy is elkötelezett és komoly gyakorló, hogy ezzel sem beszél, de is maximálisan. Hát a Gítában az áll, hogy ez a folyamat örömmel végezhető. Másút azt mondják, hogy savanyú ábrázattal nem lehet belépni a mennyország kapuján. És akkor mit csináljunk? Tragikusan éljük meg az életünket, vagy inkább próbáljuk meg ezt a... Na, ha valami, akkor a derű az számomra sokkal szimpatikusabb, mint a boldogság. Mert a derű nem azt jelenti, hogy naphosszat vigyorgok, hanem azt jelenti, hogy megélem a lelkem boldogságát, a lelkem örömét. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. És hát hogy mondana ellent egymásnak a kettő? Azért, mert úgy tapasztalom a gyakorlatban, hogy tehát, hogy van egy ilyen megfeleltetés, hogyha valaki mondjuk sokat nevelt, akkor nem veszik komolyan. Tehát, hogy ez egy rossz beidegződés az emberekben, hogy nem veszik annyira komolyan azt, aki ezt akár nevetős költösben tálalja, de ez egy rossz összekapcsolás szerintem, de gyakori. Mindemellett úgy gondolom, hogy van, aki üresen kacag, más meg jelentősen mosolyog. De a léleknek van egy vannak eredendő tulajdonságai, hogy örökkévaló, hogy tudatos, és hogy a lénye az örömteli. Tehát, ha sikerül eredményesen követnünk egy hiteles utat, akkor ezeket a tapasztalatokat meg kell szereznünk, hogy sokkal alaposabb megérzésünk alakul ki az örökkévalóság tudatban, befogadóbb, tisztább a tudatunk, ami ugye visszatükrözi a mindenséget, és hogy egy kicsit ehhez a lelki derűhöz közelebb tudunk jutni. Ha ezeket tapasztalja az ember, akkor szinte biztos lehet benne, hogy jó úton jár. Satchid Ananda. Örökkévalóság, tudatosság és boldogság. Parancsolj! Milyen tanácsod ahhoz, hogy a csitta szamszkáráknak a
megközelítésével, praktikája, hogy ugye tudjuk, hogy a felszámolása a Gyána tüze az sokat segít, illetve a Száksin állapot meditációval megfigyelem, érzelemmentesen elengedem. Ezt hogy gyakorlod? Hát lehet, hogy ezt én így direktben nem gyakorlom. Ha már kicsúszott minden a kezünk közül, akkor mit figyeljünk még meg? De egyébként ezek nagyon, nagyon hasznos eszközök. Azt hiszem, azt mindannyian tapasztalhatjuk, hogy egy nagyon gyors világban élünk, és a külvilág az igyekszik szétszedni az ember figyelmét. És ezért rendkívül fontos, hogy lassító gyakorlatokat folytassunk. Ez rendkívül fontos. Tessék megállni, tessék megbámulni a felhőket, tessék önmagunkkal is foglalkozni, mindenkinek, befelé. Ez nagyon fontos, mert ebből fakad egyfajta ébredés, ebből fakad egyfajta koncentráltság. Mert alapvetően azt mondhatjuk, hogy a mai ember, ha egyáltalán létezik ilyen, a mai ember az kifelé és lefelé igazodik. Kifelé él, mindent az érzékszerveinken keresztül próbálunk megragadni, és hanyatlik a tudatunk. Ezt meg kell fordítani, ezeket az irányokat befelé, és ez a Száksin állapot, tanuljának lenni, szemlélőjének lenni a világ eseményeinek, beleértve a saját életünket is. Ez nagyon fontos. Tehát befelé és fölfelé. Ha ezt az irányváltást meg tudjuk tenni, akkor nagyon eredményes és nagyon sikeres lesz az életünk. Egyébként pedig való igaz, hogy szoktam ilyen gyakorlatokat folytatni. Hogyha van annyi időm, hogy egy teaház lehetőleg az ablaka mellett, vagy egy vegán bisztró ablaka mellett el tudjak helyezkedni, akkor meg szoktam figyelni az embertársainkat, ahogy járnak az utcán. És ha ezt a megfigyelést jól csináljuk, akkor a sorsukat azt leolvashatjuk. Tehát ahogy egy ember jár, amilyen az ábrázata, ami a kezében van, ahogy viselkedik, ahol megismerhetjük, hogy ő hol tart a karma útján, hol tart a saját életében, mi az, ami foglalkoztatja. Ez egy nagyon érdekes gyakorlat, de persze mindig azért vizsgáljuk mások helyzetét, hogy egy kicsit a saját helyzetünket is jobban értsük meg, mert ez segít ebben is. Ha önmagadat ismered, akkor mindenkit könnyebb megismerni, és hogyha ismersz egy másik embert, akkor lehet, hogy önmagadat is jobban ismered. Tehát ez a kölcsönhatás, ez is egy fontos dolog. Az ember önmagában ilyen absztrakt módon nagyon nehezen értelmezhető. Az ember az mindig viszonyrendszerben értelmezhető. És ezért érdemes olyan viszonyokat, olyan emberi viszonyokat keresnünk, amelyek befelé és fölfelé segítenek bennünket. Jó? Nekem egy olyan kérdésem, hogy a lélekről ugye volt szó, hogy Szaccsit áramra. Igen. Miért vagyunk itt a Földön? Tehát, hogyha tudatosak vagyunk, akkor tudjuk, hogy nem ez az eredeti helyünk. Tehát, ugye fölfelé törekszünk, akkor miért jövünk le? Miért vagyunk itt? Bizonyos folyamatok ezt a bukással magyarázzák. Hogy a lélek, ez a lélek szikra, ez valahogy az eredeti közegéből kiszakad. Sokszor ezt ilyen áteredő bűnnek, vagy eredendő bűnnek nevezik. Ebben van valami, hát hiszen nem a harmónia közegében, nem az Isten kebelén élünk pillanatnyilag, hanem legfeljebb törekszünk arra felé. Tehát valami kis hiba ottan történt az elején,
De ha létezik ez az áteredő probléma, akkor létezik az eredendő ártatlanság is, az eredendő tisztaság is. Igazából ebbe kell visszatalálnunk. És elválás nélkül nincsen találkozás. Tehát ahhoz, hogy hazataláljunk, ahhoz el kellett jönni. Így egy másik magyarázatot kap ez az egész bukás történet, mert ez a felemelkedés eszközévé válik. Viszont úgy tanítják, hogy aki egyszer visszajut, annak nem kell többé visszatérnie ide, az anyagvilágába. Köszönöm. Elfogytak a kérdések? Ott még mindent van. Szó volt arról, hogy mai ember az kifelé és lefelé él, holott a helyes út az a befelé és fölfelé lenne. Lehet-e járni azt az utat, hogy befelé és fölfelé anélkül, hogy mondjuk lefelé is élne? Tehát át lehet ugrani azt a lépést, hogy akkor nem foglalkozol a múltaddal, hanem azonnal fölfelé kezdesz el jönni. Hát remélem, hogy igen. Bár az árnyékunkat azt nagyon nehezen tudjuk átugrani, meg lehagyni, az mindig követ bennünket. Mégis érdemes a nap felé fordulni, mert az árnyékunk akkor mögöttünk lesz. Ellenben, hogyha a napnak fordítunk hátat, akkor az árnyékunk az pont előttünk lesz. Hát az nem baj, hogy az embernek még van árnyéka, vagy hogy a hegyre fölfelé kapaszkodva még néha kicsúszik a lába alól egy kavics, megbotlik, ez nem baj. Ez nem azt jelenti, hogy ő lefelé igazodik, fölfelé kapaszkodik, de hát még becsúszik egy-két hiba. De mivel minden lefelé húzza a világot, minden a lebomlás felé tart, ezért próbáljunk meg erőt kifejteni annak érdekében, hogy mi emelkedhessünk. És hogyha ebben sikeresek vagyunk, akkor valószínűleg másokat is tudunk segíteni abban, hogy ők is emelkedjenek.